Augusztus 9-e és 11-e között ismét találkozhatnak a jazzrajongók a műfaj élvonalával Székesfehérváron. Az Alberégia Festen 3 napon keresztül nem lesz megállás, hazánk legigényesebb jazzzenekarai mutatkoznak be az ingyenesen látogatható koncerteken a Bartók Béla téren. A nyitó koncerten a Fehérvár Big Band varázsolt. Nagyon-nagyon örülünk annak, hogy egyáltalán, hogy itt Fehérváron a jazz most már jó sok éve újra helyet kap a városban, és ennek a Big Bandünk részese lehet. Úgyhogy köszönjük a városnak, a fesztivál szervezőinek, mindenkinek, aki segít ebbe, hogy a jazz az végül egyre népszerűbb legyen. Milyen műsorral készültetek? Alapvetőleg a jazz klasszikusaival, kiegészítve egy pár modernebb, igazi jazz fesztiválra való hangszereléssel. Vendégünk ma este Zsári Tamás lesz, akinek saját szerzeményét is fogjuk játszani. Stillár és nyitottság, illetve sokszínűség jegyében a következő fellépő a magyar jazz jelenleg egyik legjobb csapata, a varázslatos Vörös Janka és a New Series, a funk és blues vonalon mozgó elektronikus jazz muzsikát játszó zenekara volt. Az előző lemezanyagát hoztuk el, egy-kettő régi dal is fel fog csendülni, viszont hoztunk pár új nótát, lesz egy Chaka Khan feldolgozás is, és lesz az egyik nemrég megjelent új dalunk, ami azt hiszem, hogy februárban debütált a YouTube-on egy klip keretében, úgyhogy ezt is el fogjuk játszani élőben, egy Roy Harrow feldolgozásunk is lesz, úgyhogy reméljük, hogy tetszeni fog. A sztárparádé a Mörk Fittel folytatódott, a fiatalok által körülrajongott Mörk hozta önmagát, egyaránt megjelent zenéjükben a felfedezés, a kísérletezés, a közlési vágy, a spontaneitás és a koncertjeiken oly fontos szerepet játszó szabad improvizáció. Vendégként pedig két abszolút sztár csatlakozott hozzájuk, Borbély Mihály és Ferenci György. Nagyon-nagyon örültem. Én a Mörköt azt egy nagyon-nagyon jó gondolatnak tartom, azon kívül, hogy mindenki kiváló a muzsikál, még a gondolat is olyan, ami nagyon közel áll hozzám, meg a nagyon jó barátságban van egymással az én bandám, meg az övék. És ugyanaz a hozzáállásunk az élethez, meg a közönséghez, meg a muzsikához, meg a szabadsághoz. Én tudom, hogy egyszerre sok nagy szót mondtam, de ez gyakorlatilag mégis ez az igazság. Ezért örültem annak, hogy meghívtak muzsikálni. Never know what lies
Koncertsorozat mai vendégei a Bartók Béla téren a Bágyi Balázs New Quartet, a Jambalaya és a Vörös Tamás projekt lesznek. A Jazz Fest második napján a Bágyi Balázs kvartettet hallgathatta meg a közönség. A felállás zeneiségében árnyaltabban jelenik meg a folk hangzás, sokkal inkább az akusztikus kortárs jazz dominál. Bágyi Balázs a zseniális dobos együttesének repertoárja a névadó zenekarvezető szerzeményeire épül. Én nagyon fontosnak tartom, hogy legyenek ezek a vidéki helyszínek is. Tehát vannak olyan végvárak a magyar jazzben, gondolok itt mondjuk nemrégiben zajlott le Debreceni Jazz Fesztivál, vagy most éppen Székesfehérvárot, vagy egyébként Kecskeméten, tehát van egy jó pár helyszín, amik nagyon-nagyon fontosak azért, hogy ne csak Budapesten történjék a jazz, hanem történjék a vidéki nagyvárosokban is. És hát ahogy említetted is, hogy van erre igény. Különösen most az elmúlt egy év bezártsága után így fellélegeznek az emberek, és próbálják bepótolni azokat a kulturális betevőket magukhoz venni, amiket így a vírus miatt az elmúlt egy évben nem sikerült, és örülünk nagyon, hogy ez mi is hozzájárulhatunk. A jazzrajongók már régóta várják, hogy tanúi lehessenek itt Fehérváron egy Jambalaya koncertnek. Nem kellett csalódniuk, az énekes zongorista zeneszerző Nemes Zoltán alapította a hagyományos New Orleans-i zenéből táplálkozó autentikus hangzás, még a hozzáértő füleknek is csodákat tartogatott. Thank you.
pozitív gondolatokkal érkeztünk, miután az egész New Orleans-i zene, amit képvisel a csapat, az csak is pozitív gondolatokkal él mindig. Egyébként tavaly is úgy volt, hogy volt róla szó, hogy eljutunk ide, tehát ugyanígy augusztus tájt volt Albany Jazz Fesztivál a tavalyi évben is, végre idén összejött, úgyhogy ennél már csak még jobban vártuk, hogy meg is találtuk egymást itt a szervezőkkel, és hogy össze is jöhetett a koncert. Az imént már utaltál rá, hogy a New Orleans-i Jambalaya mítosz tovább él. Ennek tükrében képzeljük el a ma estét is? Mindenképp. Szóval mi nem szoktunk búslakodni, és mulatos, miféle jó értelemben vett módon mulatos az a zene, amit képviselünk. Tehát egy nagyon táncos zene az, amit a New Orleans-i szeletből kivettünk. Ami New Orleans egy olvasztó tége, és tudjuk, hogy a jazznek is a szülő otthona, de a mai napig nagyon sok fúzió és nagyon sokféle megújult New Orleans-i műfaj létezik. Nekem nagyon személy szerint nagyon sok zongorista énekes példaképpen van New Orleansból, úgyhogy ők jelentik a fő irányvonalat a zenekarnál. Viszont az új lemezünkről, a Whatever Happens című új lemezről játsszuk a sok-sok saját jambalaya dalt. Akkor te tudod, de nézők talán nem, hogy a jambalaya ez egy New Orleans étel. És pontosan ezért választottuk annak idején, még régesség 16 éve ezt a nevet, mert egy nagyon változatosan elkészíthető ételről van szó, és azt gondolom, hogy ezt a zenét is nagyon változatosan, vagy ehhez a zenét is nagyon változatosan lehet hozzányúlni. A fesztivál atya Vörös Tamás ezúttal visszatért az eredendőhöz. A Vörös Tamás projekt brasszusgitárosaként válogatott társaival ismét bizonyított. Az elmúlt időszak online terei után a Bartók Béla téren ámulhatott rajongótáboruk. Milyen is az, ha egy zenekar hangzásában a jazz, a pop, a rock és a soul ötvöződik? A zene az egy társas vállalkozás, a zenekar is társas vállalkozás, tehát az online forma az egy dolog. De a reakciók, amik tehát ott közönséggel szembe vagy, hogy reagálnak, tehát nem úgy, mint egy ilyen YouTube csatorna, amin föl van a számod, az nagyon fontos az zenésznek, tehát a visszacsatoláshoz a legfontosabb, egy művésznek pláne. Most viszont meg lesz a visszacsatolás, hiszen az eddigiek bizonyították, hogy imádják a fehérváriak a jazzt. No, hát ennek tükrében mit hoztatok? Mindazt, ami elkészült az elmúlt időszakban, meg lesz egy kis visszatekintés is? Igen, most sok számunk lett, lesz egy-két régebbi, még az elmúlt évekről, de sok lesz az új szám most ezen a fesztiválon. A fesztivál zárónapján 17 órától 4 koncertet hallgathat meg a közönség. Fellép a Vibraton Quartet, a Budapest Ragtime Band, Pátkai Rozina és zárásul Bársony Bálint és a Magyar Rhapsody projekt.
nagy intenzitással még nem igazából voltunk ezen a helyen. Nagyon sokat segített az is, hogy új a tér, ez nagyon fontos dolog. Akkor az is nagyon ugye, dobott, hogy hát azért a pandémia időszakában eléggé vissza voltunk, ugye, fékezős volt a dolgokon. Most az emberek teljesen sokkal jobban, illetve azt akartam, hogy felszabadultabban érezték magukat, és ez így is van. Mind a két nap, a elmúlt két nap igen jól teljesített, ha ilyen sportos nyelven fogalmaznék. A fesztivál utolsó napján a Vibrafon Quartett adta meg az este hangulatát, a zenekar bensőséges koncertet adott, mint Olá Dezső mondja azért, mert nagy szerepet kapott az előadásban a Vibrafon. Nagyon meghitt hangja van, és egy nagyon erős, nagyon tág spektrumot zár be ennek a hangszernek a hangja. Ugye ezek a zongora billentyűi csak fémlapokon keresztül szólal meg, egy nagyon perkusszív hangszer, és hát az az igazság, hogy nagyon szépen meg kell ágyazni ennek a hangulatának, hogy ez élni tudjon ez a hangszer, és azt gondolom, hogy a közönség már egy igazán érdekes, belsőséges koncertet fog hallani. A koncerten a saját kompozícióm hangzanak el, Intermezzo címen, ami azt jelenti, hogy közjáték magyarul, és ez a sorozat azt feltételezi, hogy nincsen igazán időnk élni, csak napról napra élünk, és így ezek a tételek hétfőről kedre, kedről szerdára csütörtökre, és így tovább 7 darab tétel fog elhangzani. Szerzeményekkel rukkolt elő a fesztiválra a Magyar Rapszodi projekt is. A Levédia című albumuk a hazai zeneszerzők, népdalgyűjtők és népzenei gyökerek előtt tiszteleg úgy, hogy közben a modernitás is helyet kap benne. A lehetőségünk nyílt arra, hogy nagyon-nagyon elkezdjük tanulmányozni az ősi hangszereinket, az ősi rezgéseket, és azt a fajta identitást, azt a fajta nemzeti rezgést, amire azt gondolom, hogy nagyon nagy szüksége van a mostani időkben az embereknek, hogy testileg, lelkileg, szellemileg tudjanak építkezni, épülni. Valójában meghívtuk az ősi szellemeket, és segítségüket kértük ahhoz, hogy meg tudjunk alkotni egy olyan zenei világot, amely elröptet minket az ősi múltba, tehát akár még a honfoglalás előtti időkben, de közben mai is. Ezért alkalmaztunk rengeteg olyan ősi hangszert, amelyet hát először is fel kellett őket kutatni, és utána integrálni a mi zenénkben. Ugye mi alapvetően a klasszikus felállásban játszottunk még régebben, tehát zongora, dob, nagybőgő, gitár, jó magam szaxofonozom és ütőhangszerek, és ez egészült ki azzal a fantasztikus ősi hangszerarzenállal, ami egy pillanat alatt a hallgatót elröpteti valami olyan helyre, amiből érdemes és lehet táplálkozni. Thank you.
már önmagában az, hogy a hangszer milyen hangokat képes kibocsájtani, hogyan rezeg, ez indított bennünket ezen az úton, hogy elkezdjünk ezzel foglalkozni. Úgyhogy interneten megjelent a lemez júliusban, és ma szeptemberben fog fizikai formátumban is, de hál' Istennek nagyon-nagyon jók a visszajelzéseink, és ha minden igaz, akkor az augusztus 20-ai ünnepségre az első videóklipünk is meg fog jelenni. Fesztivál egyik szervezője azt mondja, csodás három nap áll mögöttük, Mics Gergő szerint sokan voltak kíváncsiak a koncertekre. A felújított Bartók Béla tér kiváló helyszín volt a rendezvény számára, és az időjárás is kegyes volt hozzájuk. Sikerült megint azt beteljesítenünk, amivel a Tamás, Vörös Tamás főszervezőtársammal 2014-ben újból útjára indítottuk az Alba Régia Fesztivált. Jelesül, hogy egy kicsit próbáljuk a közönséget visszavezetni a jazzhez úgy, hogy nem ortodox jazz fesztivált szeretnénk semmiképpen csinálni, hanem minden olyan igényes műfajt bevonni, aminek a közös metszete az, az improvizáció, mert ugye a jazznek az a legfontosabb jellemzője. Az Alba Régia Festen 10 zenekar lépett fel idén, a fesztivál sikere minden várakozást felülmúlt, hiszen minden este teltház fogadta a fellépőket. Az előadók közül többen a város támogatásával léphettek a közönség elé, az önkormányzat ezzel is azokat a zenészeket szeretné segíteni, akik a koronavírus járvány miatt nehéz helyzetbe kerültek.